Gianluigi Donnarumma lehetséges klubváltása egyre nagyobb visszhangot kap a nemzetközi sajtóban. Először a Chelsea, majd a Galatasaray neve merült fel, most pedig egy spanyol lap szerint a Manchester City konkrét lépéseket tett a PSG kapusának megszerzése érdekében. A Citynél egy ideje kérdéses Ederson jövője, ezért Pep Guardiola olyan hálóőrt keres, aki hosszú távon stabilitást nyújthat. A 26 éves Donnarummát a világ egyik legjobbjának tartják, így érkezése jelentős erősítést jelentene az angol klub számára. Mivel szerződése 2026-ban jár le, több élcsapat is érdeklődik iránta. A Bayern München is figyelemmel kíséri a helyzetét, mivel Manuel Neuer utódját keresik. A Manchester City azonban előnybe kerülhet. Ederson esetleges távozása és Stefan Ortega bizonytalan szerepe miatt sürgetőbb számukra a kapusposzt megerősítése, Donnarumma pedig azonnali minőségi megoldást kínálna.